Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2 és üdv újra Sunshine Bay városából. Ez az európai és holland stílusú város, ahol néhol megmutatkoznak az angol száz elemek is, szóval ez egy abszolút kevert típusú város, amit én most mutatni fogok nektek, és a mai alkalommal arra gondoltam, hogy akkor megmutatnám, hogy hogyan is építek én belvárosi részt. Itt már azért elkezdett kialakulni ennek a félszigetnek a csücskén egy belvárosiasabb jellegű rész, meg van is már városházánk, méghozzá itt található a városházánk, az alapvárosháza épületét építettem föl, de akkor most az lenne a feladatunk, hogy kialakítsunk egy valódi belvárost, egy valódi központját a városnak, és erre a negyedre szerintem ez a hely tűnik a legjobbnak, mert ez viszonylag sík, vezetnek ide utak, illetve a villamost, valamint a premetrót is ide lehet majd húzni. Nézzük is akkor, hogyan fogunk dolgozni. Az első dolog, hogy eltávolítom itt a nem szükséges távvezetéket, és akkor az első és legfontosabb dolog, hogyha belvárost építesz, szerintem, hogy felejtsd el a keskeny utakat, mert ide széles, nagy kapacitású utak fognak kelleni, hiszen a belvárosnak pont az a lényege, hogy nagy forgalmat fog vonzani, és jellemzően nagy méretű épületek lesznek az egész belvárosban, úgyhogy megpróbálunk most kialakítani valami alapstruktúrát. Szerintem ezt nem is kell feltétlenül teljesen egyenesen húzni, de a másik szabály a belváros építésénél, hogy azért ne nagyon törjön meg az út, tehát mondjuk azt mondom, hogy itt inkább a sakktáblaszerű építkezés jellemző, de annak érdekében, hogy realisztikusabbnak hasson, és párhuzamos, vagy nagyjából párhuzamos legyen, ezzel az autópályával itt meg lehet törni ezt a főutat. És akkor ide pedig már mehet is az autópályával való kapcsolat. Az a nagyon nagy szerencsénk, és ezt az összes városomban itt tapasztaltam, úgyhogy ez egy nagy piros pont a készítőknek, hogy mindenre megjelent a kereslet, anélkül, hogy bármilyen változást eszközöltem volna, tehát most már van kereslet az irodákra, van kereslet a kammersálokra, már nagyon elfogyóban volt ez a frissítés előtt, úgyhogy érdemes volt várni vele egy frissítést. Valamint én is úgy döntöttem, hogy most már elkezdem moddolni a játékot, még az eddigieknél is jobban, persze csak okosan, kultúráltan, hogy ne omoljon össze a játék. Ezzel kapcsolatosan egyébként készítettem egy videót, úgyhogy érdemes lehet azt is megnézni, hogy hogyan modoljuk okosan a játékot, úgyhogy ne szálljon szét ez az egész rendszer. Ide föl fogok húzni egy jó nagy körforgalmat, mondjuk ez a mozaikos nekem tetszik, és akkor ki kéne alakítani az utcákat. Ez úgy fog működni, hogy mivel azt mondtuk, hogy nagy kapacitású utak kellenek, ezért folytatom még a nagy kapacitású utaknak a behúzását. Az átlagnál valamivel több nagy kapacitású utat teszek bele ebbe, és utána majd szépen lassan ki fog alakulni ez az egész rendszer. Ez egy akkora plac, hogy ide nyugodtan elképzelhetek akár egy hatalmas nagy parkot is, és akkor ezt nem fogom beépíteni, hanem körülötte hagyom majd, hogy lélegezzen a város. Sok minden ötlet persze menet közben születik meg. Itt van egy ilyen vékonyabb autópálya, ezt is lehet tovább vezetni. Természetesen menjen ez magas vezetésben az elején, majd utána akár be is mehet a föld alá. Annak érdekében, hogy ezt a fajta nagy kapacitást minél több helyen tudjuk biztosítani. Na, az ilyen hosszú rámpák, azok például eléggé csúnyák. Itt akkor azt szoktam csinálni, hogy ezt átépítem,
még akkor is, hogyha itt egy kicsit megtörik az út, még akkor is jobban fog kinézni, ilyen rövidebb rámpával, és akkor utána lehet a többit is húzni, a többi közlekedési útvonalat. Itt van például egy magas vezetésű metró, ezt rögtön meg is lehet tartani, és fölépíteni a megállókat. Mindenképpen olyat akarok, ami magas vezetésű, de elég lesz nekem a kisebb kapacitású is, és akkor így lehet erről tovább gondolkodni. Van egy nagyon jó központi Subway Sunken Parkunk, ezt érdemes lehet lerakni, még akkor is, hogyha baromi drága, de nagyon jól tud kinézni. Most azt fogom először is megnézni, hogy hány darab metróvonalunk van, 2 összesen, de ez a 2, ez itt kapcsolódik egymással a főpályaudvaron, utána már nem, mert a 2-es az elmegy a repülőtér felé. Igazából nem baj, meg lehet ezt építeni most is, legfeljebb majd a későbbiekben becsatolunk ide még egy metróvonalat, és akkor én ezt úgy fogom csinálni, itt a szintbeli kereszteződéseket akár majd meg is lehet szüntetni a vasútnál, hogy ezt a Subway Sunken Parkot, ezt el fogom helyezni ide, a belvárosnak gyakorlatilag a szívébe, mondjuk így ide. Szépen körbe tudjuk venni utakkal, ahogyan engedi magát, és akkor itt tudjuk lehozni ezt a metrót erre a Sunken Subway részre. Így fogja engedni magát, és mondjuk igazából teljesen mindegy, ezt itt be tudjuk kötni, és tud majd ezt tovább menni. Itt pedig majd, ha lesz egy 3-as metró, ami szerintem majd ebbe az irányba fog jönni, akkor a 3-as metró is fölépíthető lesz. Itt ez erre tud tovább menni, és akkor tulajdonképpen ezzel a résszel készen is vagyunk. Ezt még egyelőre nem kéne bekötni, most csak azért fogom ide bekötni, hogy ne jelezze ki a játék azt, hogy probléma van. Ez tehát a Subway Sunken Park, a fő attrakciója a City Station csomagnak, és ezt szerintem még nem mutattam a hétfői City Skylines videókban, egészen egyszerűen azért nem, mert hatalmas nagy, és nagyon meg kell gondolni, hogy hova építed, hiszen csak egyszer tudod ezt megépíteni, és lehet még extrázni, bővíteni, azt hiszem ez még további 6 darab platformot jelent, így összesen akár 8 metróvonal is összefuthat, illetve nem is beszélve arról, hogy az egészet le lehet fedni ilyen nagyobb sátortetővel. Ide majd szerintem berakok parkolókat azért, hogy tényleg értelme is legyen ennek a nagy csomópontnak, és akkor fogom, és itt pedig ki tudom vezetni az egészet. Azért is nagyon jó szerintem, hogyha így fokozatosan tervezed a belvárost, mert akkor természetesen fog kialakulni a dolog. Nekem is például most jött ez az ötlet, hogy akkor rakjuk be ezt a központi Subway Station-t, és természetesen itt is van még egy rész, akár ezt meg lehet oldani így is, és akkor mégsem teljesen saktáblaszerű lesz az elrendezés, sőt itt még az is eszembe jutott, hogy mivel úgyis nagy kapacitású utak kellenek, próbálkozzunk ezekkel az egyirányú utakkal. Fejezzük be akkor még az infrastruktúrának a kialakítását. Itt található egy vasútvonal is, amihez akkor berakunk egy vasútállomást. Használok akkor egy ilyen modolt elemet, ez egy svéd típusú vasútállomás, amely szintén letölthető a Paradox műhelyből, majd ezeket be is rakom a videó leírásába, hogy miket töltöttem le, és a svéd típusú vasútállomáshoz nagyon sok kiegészítés lehet építeni, tehát ez teljesen egy moduláris típusú vasútállomás, több vágánnyal, biciklitárolóval, illetve számos kiterjesztéssel. Nem fogok most mindent megépíteni, úgyhogy ez a vasútállomás, ami szerintem bátran felhasználható bármilyen környezetben. Most szándékosan úgy csináltam, hogy egy komolyabb szintbeli kereszteződést
alakítottam ki, meglátjuk majd, hogy hogyan működik. Van egy kis rákos rendező feelingje az egésznek, ha nem megy, akkor utána majd még úgyis át lehet ezt építeni felüljáróval. De nekem egyébként rákos rendező környéke mindig is tetszett. Van valamilyen fajta vonzalmam az ilyen világvége részek iránt. És akkor még itt is ki kell alakítani a zónákat. Itt már azért ezt lényegesen egyszerűbben fogom megtenni. Használjuk akkor ezt a rácsszerkezetű megoldást. Ezzel a rácsos útépítéssel csak az a probléma, hogy ezt csak akkor tudod jól használni, hogyha derékszögben kapcsolódnak az utak. Egyébként eléggé nehézkes, tehát itt meg kell alkotni ezt a 90 fokot, és akkor így lehet használni ezt, és itt is 90 fok, és akkor így tudod használni ezt az eszközt. Máskülönben elég nagy furcsaságokat tud csinálni, tehát mindenképpen ajánlom a 90 foknak az alkalmazását, és akkor ezt így szépen végig is lehet építeni, de tulajdonképpen ez itt már készen van. Nagyjából a City Central, azt szerintem ez a rész lesz, tehát akkor még most ezt fogjuk itt kialakítani, illetve készre csiszolni, és ezzel jelentősen meg fogjuk növelni Sunshine Bay lakosságát. Az biztos, hogy nagyon fontos a belváros építésénél arra helyezni a hangsúlyt, hogy minél több útkapcsolatod legyen. Itt ezt az egyirányú utcát meg is lehet hosszabbítani, és itt is ezt meg lehet csinálni, így akkor kialakult egy ilyen kétirányú koridor, és én azt mondtam eredetileg, hogy ide akartam a parkot, de közben a metró az bekavart, semmi probléma, akkor szerintem itt lesz a park. Ide rögtön be is írjuk, hogy itt legyen a City Park, és akkor nem fogom elfelejteni, hogy ide már semmit ne építsek. Közben meg a moddolt cuccoknak köszönhetően megjelentek ilyen villamosszerű képződmények is a sineken. Egyébként az a tapasztalatom, hogy a legkevésbé kockázatos a járműveket moddolni, ezt még nem mondtam el a szerdai videóban, azért, mert hogy a járművek azok tulajdonképpen szabadon cserélhetőek a City Skylines-ba, tehát hogyha moddolod őket, és mondjuk utána megunod, kitörlöd azt a járművet, akkor egészen egyszerűen csak az alapjárműveket fogja föladni helyette a játék, és semmi probléma nincsen. Nekem is nagyon sok olyan jármű volt, még a CS1-ben, amit moddoltam, aztán amikor kibővítették a járműparkot, akkor kitöröltem ezeket a modokat, mert már nem volt rá szükségem, hogy másfajta villamos vagy trollibusz legyen, hiszen ezek már elérhetőek voltak a játékban, és egyszerűen csak annyi történt, hogy akkor új járművek kezdtek el leszpónolódni, tehát ez talán a legkisebb kockázattal járó moddolás, hogyha a járműveket cseréled ki. Szerintem akkor nagyjából az úthálózattal készen vagyunk, és akkor kezdjük el kialakítani a zónázott épületeket. A belvárosi zónázott épületeknél az egy nagyon fontos dolog, hogy ezek nagy kapacitásúak lesznek zömmel, tehát a közepes, illetve a nagy sűrűségű rezidentálokban, commercialokban, illetve office-okban érdemes gondolkozni. És ezeket jellemzően úgy fogjuk lerakni, hogy abszolút a vegyes építkezés jellemezze őket, tehát lerakunk egy rezidentált, lerakunk mellé mondjuk egy commercialt, meg egy office-t. A City Skylines 2-ben, miután látod, hogy hol mutatkozik kereslet valamire, ide még nem fogok nagyméretű commercialt lerakni, hanem mondjuk elkezdem a kisebb méretű commercialokkal, mondjuk azt mondom, hogy ilyen Dragon Gate business-szel, és aztán majd ez úgy is kialakul fokozatosan, hogy mit is tudunk ezzel kezdeni. Amint pedig már majd többen költöznek be ebbe a városba,
abban a pillanatban lehet majd nagyobb kapacitású kammersálokat is belerakni. Jöhetnek az office-ok is, ezek tulajdonképpen teljesen semleges kinézetűek, a francia office-okon kívül, erről már szó volt. Szerencsére lehet ezt az új Titan csomagot, ezt a High Density Office Evolution-t is használni, mert hogy most jól megjelenik az irodákra a kereslet. Kisebb kapacitású utakat a belvárosban általában csak módjával érdemes alkalmazni, inkább ilyen kerengő szinten, úgyhogy itt ezt inkább meg is szüntetem. Helyette próbálom azt elérni, hogy a nagy épület sűrűség ellenére a belváros az lélegezni is tudjon, vagyis megpróbálok úgy építkezni, hogy legyenek sétáló utcák, sétányok, amik egy kicsit megtörik ennek az egyhangúságát. Különböző épületeket lehet fölépíteni. Nyilván az fontos, hogy nagyméretű épületeket építsünk föl, tehát ezek nem a kicsi épületekről fognak szólni, és nyugodtan minél változatosabban próbáljuk lerakni ezeket, ahogyan érezzük tulajdonképpen, hogy az oda illeszkedik. Természetesen jöhetnek akár sorházak is, de ezeket is érdemes inkább sűrűbben lerakni, mint ritkábban. Ezzel az új zóna funkcióval pedig tudunk valamit alkotni, pontosan erről van szó. Ez most csak így épül be, nem probléma, így is jól fog kinézni, ad némi változatosságot. Ezeket az új dekálokat, tulajdonképpen nem újak, csak most fedeztem föl őket, ezeket nagyon tudom ajánlani. A City Skylines Official-ről tölthető le a Paradox modok között. Mindjárt meg is építem ezeket, csak itt sikeresen megtörte nekem ezt a dolgot. Na, ilyet nem csinálunk, mert ez rondán néz ki, hanem ezt így tudjuk megalkotni, és akkor vissza ezekre a dekálokra, kövezetekre. Ezek modolt kövezettek, de miután a City Skylines Official oldaláról tölthetők le, ahonnét a Region Packs-es tartalmak is, ezért lényegében bomba biztosnak tekinthetők, mert ezeket fogják a legelőször frissíteni. Az, hogy így jelennek meg nekem az ikonok, az szintén egy modnak köszönhető, az Asset Iconic Library-nek. Ezt a modot kvázi le fogja töltetni veled a játék, szinte már azonnal, hogy modolni akarod a gémet. Egyébként én eddig úgy voltam vele, hogy jaj, hát a CS2-t nem akarom modolni, mert nem akarom, hogy összeakadások legyenek. Aztán rájöttem, hogy tulajdonképpen eddig is moddoltam, mert hogy a Region Packs-es modok is modnak számítanak, csak ezek miután az úgynevezett hivatalos körbe tartoznak, ezért nem úgy vettem őket, hogy ezek modok lennének, de attól még annak számítanak. Viszont van egy-kettő mod, amit tényleg érdemes lehet letölteni, és a City Skylines Official modok, azok ezek közé tartoznak. Miért lett itt zöld a víz? Ez érdekes, mert eddig nem zölden jelent meg a víz, lehet, hogy szintén a mod az valamit bekavart. Könnyen elképzelhető. Ugye azért az, hogyha modolod a játékot, mindig megvan a kockázata, tehát ezt nem győzöm elégszer hangsúlyozni, hogy bizony, még hogyha a hivatalos modokat töltöd le, akkor is számíthatsz azzal, hogy csinál majd a játék furcsaságokat. És akkor folytatom itt ezt a parcellát. Nyugodtan meg lehet törni kisebb vagy nagyobb utakkal, illetve lehet a kisebb, illetve nagyobb utakat kombózni is, hiszen az is egy nagyon jó változatosságot tud jelenteni. Mint mondtam, kammersált az elején még nem érdemes építeni, csak ott, ahol látod ezt a zöld foltot, ide viszont nyugodtan, változatosan be tudsz építkezni, és aztán majd ahogyan ez a zöld folt terjeszkedik, úgy lehet ezt kiépíteni. Közben kihúzom a metró vonalat is,
mert legyen legalább valamilyen fajta közlekedés. Ez itt az 1-es metrónak a vonala, veszünk egy nagy levegőt. Itt a közbenső állomáson még nem is kell, hogy megálljon, de itt ugye már vannak házak, tehát ide már jöhet. De nem felejtjük el, hogyha kihúztuk, akkor itt vissza kell állítani a közlekedést, és akkor így tudjuk majd első körben megoldani a közlekedést. Aztán majd lesz itt minden villamos, busz, és így tovább. Itt pedig ezt a regionális vonatot is meg lehet állítani. Neki ez nem kerül semmibe, de a kezdeti időkben ez nagy segítség lesz az itt élőknek. Ne féljünk attól, hogy változatosan nézzen ki ez az egész. Most például az irodákra való keresletet sajnos rögtön meg is ettük, de nem probléma, akkor lehet más típusból választani, akár mixed housing is jöhet. A mixed housing esetében mindegy, hogy mire nincsen kereslet, hogyha az egyikre, akár a commercialra, akár a rezidentára van kereslet, akkor az már ott föl fog épülni. Low rent housingokat, azokat inkább nem építenék föl, mint ahogyan a forgalmasabb helyekre is inkább csak commercialokat építenék, és akkor egy ilyen parcella már készen is van, be is lehet fásítani, vagy akár lehet használni ezeket az új pompásan kinéző virágokat. Ez is moddolt cucc, de ezzel sem lesz probléma abban az esetben, hogyha a játékot frissítik, mert ez is csak egy összet mod, tehát nem kódmodról beszélünk. Akár így be is lehet őket keverni, és akkor még jobban adnak egy változatosságot, és igazából, ha nem szimmetrikus, hanem csak így random vannak ezek a virágok, akkor is jól fognak kinézni. Érdemes ezeket próbálgatni. Én amúgy is mindig szerettem, hogyha minél színesebb a város, úgyhogy ez a fajta mod, ez nekem nagyon tetszik. Tehát erre mondom, hogy lehet moddolni a játékot, abszolút nem ördögtől való, csak próbáljuk meg okosan moddolni. Tehát például az azt jelenti, hogyha mondjuk most ezek a virágok nem normálisan jelennének meg, vagy vibrálnának, akkor fognám és kitörölném az egész modot úgy, ahogy van, mert csak tökéletes modokat szeretnék látni, olyan értelemben tökéleteseket, hogy ne okozzanak nekem problémát, és hozzáadjanak a játékhoz, ne pedig elvegyenek belőle. Szintén moddal, kicsi sövénykerítés, ezeket egyenként kell lerakni, de megéri a fáradtságot, végül is az az idő, amit ráfordítasz. Ide még megpróbálok behúzni egy utat, ha sikerül, és tulajdonképpen simán ment ez, és akkor lehet folytatni az építkezést, ki lehet alakítani a többi ilyen parcellát is. Tulajdonképpen itt a folytatólagosság jegyében ezt meg lehet csinálni, illetve akár, mivel itt egy nagyobb kapacitású útról van szó, nem is építünk ide zebrát, hanem felüljáróval oldjuk meg ezt a dolgot. Ezt úgy tudjátok megcsinálni, hogy ne építsen ide zebrát, hogy csak így finoman húzzátok ide, mondjuk így itt, várjál? Igen, így szépen, és hogyha nem nagyon húzod bele, akkor nem fog zebrát építeni, hanem megpróbáld egy kicsit távolítani ezt a dolgot, és akkor nem is épül meg a zebra, lehet helyette felüljárót építeni, amely felüljárók egyébként eléggé jól is néznek ki, és akkor így fokozatosan, mint hogyha valami vásznat alakítanál ki, mint egy kánvát, lehet az egész belvárost megcsinálni, és a végeredmény az sokkal jobb lesz, mint hogyha tömegesen rakod le ezeket az épületeket, és most már látszik, hogy megjelent a nagy sötét zöld rész, ami akkor azt jelenti, hogy el lehet kezdeni a high density business-t megépíteni,
ami amúgy is jó lesz, hiszen itt vagyunk a vasútállomás mellett, tehát itt egy forgalmasabb részre számíthatunk, ami akkor azt jelenti, hogy ide jöhetnek a parkolók is. Kezdjünk olyan parkolókkal, amik elférnek. Hogyha nem lesz elég a kapacitás, akkor az a későbbiekben még bővíthető. Ide pedig teljesen változatosan lehet lerakni a mindenfajta kammersált. Ide akár sorházakat is lehetne telepíteni, csak ugye ezzel az a probléma, hogy biztos, hogy egy idő után panaszkodni fognak a zajártalom miatt, úgyhogy ilyenkor azt szoktam csinálni, hogy megfordítom ezt a részt, és a sorházakat inkább ide pakolászom le. Úgyis mondtam, hogy holland típusú, és ez a város, tehát jöhetnek a holland sorházak, illetve ide már akkor a parkok is befigyelhetnek. Ezekből is most már igen változatos a kínálat, és ide pedig egy felüljáró, hogy át tudjanak majd sétálni a vasútállomáshoz. Természetesen irodák azok mehetnek a főút mentén is. Az egyetlen, amit inkább ajánlott elkerülni, azok a rezidentálok, mert tuti, hogy panaszkodni fognak majd a zajártalom miatt. Felépült itt az első nagy kapacitású üzlet, szerencsére még profitot is termel. Az az érdekes egyébként, hogy ezt a fajta high density business-t, azt mint hogyha ki akarnák pucolni a játékból, mert egyetlen egy ilyen típusú high density business van, ez az EU-s, illetve az amerikai változatban az amerikai, tehát minthogyha az alapjáték óta teljesen elfelejtették, hogy ez is létezik, de lehet, hogy majd egy kiegészítővel meg fognak jelenni újabb példányok, vagy akár majd én is nézegetek a modok között, hogy mi az, ami esetleg jó lehet, érdemes lehet feltölteni. Természetesen maradunk a változatos építkezésnél, arra azért érdemes figyelni, hogy körülbelül 4-5 fajta típus legyen az, amit vegyítünk. Nem mindent akarok beletenni, hogy azért ízlésesen nézzen ki a dolog, mert különben akkor olyan lenne az egész, mint a moslék. Na ez itt már határeset, mert már szinte túlságosan sűrű a beépítés, akkor ide még építek valamit, és ezt pedig itt parkkal fogom majd megoldani, hogy egy kicsit tudjon lélegezni a környék. Az nagyon jó, hogy a CS2-ben már úgy oldották ezt meg szemben a CS1-jel, hogy szinte minden parknak az útja az tud kapcsolódni a rendes utakhoz is, és akkor ide már egészen biztos, hogy csak medium rezidentálokat fogok rakni. Eléggé sötét színűek ezek az épületek, úgyhogy egyrésztről ezért is csináltam, hogy próbáltam feldobni egy kicsit színesebb növényekkel, másrésztről akkor pedig mondjuk egy EU-s típusú mixed housing az tudja kicsit enyhíteni ezt a hangulatot. Ugye hát az is fontos, hogy milyen a környezete az épületeknek. Ide igazából nem is kell, hogy épületek kerüljenek, hanem csak körbekerítem sétáló utcával, és befásítom az egészet, és így még jobban fog tudni érvényesülni, mint hogyha köré építkeznék. Hogyha köré építkeznék, egyébként az is egy megoldás lenne, akkor leginkább kisebb épületeket tennék. De most nekem így jött, hogy inkább nem építkezek köré, hanem csinálok egy ilyen kis kerengőt, és akkor körülötte is mehetnek a fák. Szintén az ilyen fák, bokrok, amiket szerintem bátran le lehet tölteni, hogyha nem kéri hozzá a játék, hogy kódmodot is töltsél le, mert nem fog tőlük összeomlani a játék. Az egy nagyon jó kérdés, hogy miért van az, hogy egyedül csak ez a rózsaszín fa jelenik meg normálisan, a többi meg nem. Majd ennek még utána járok, viszont ez a rózsaszín nekem nagyon tetszik, de a többi is úgy jelenne meg, mint a képen, akkor az még jobb lenne.
mert akkor tényleg nagyon változatosak lehetnének ezek. Most egyelőre ezt leraktuk így, és akkor ide már köré jöhetnek majd az épületek, mert akkor így már majd tudnak ezek lélegezni. Akár egyébként még egy réteget be lehet ide húzni, így fog elférni. Itt az egyik zebrát azt tudja, hogy megszüntetem, sőt akár még a felüljáró is mehet, amúgy is XP-t is jelent, és ide még esetleg be lehet tenni pár parkolót, mondjuk az pont a szimmetriát fogja megtörni, de szerintem nem vészes, még így is normálisan néz ki. Építsük még be ezt akkor itt, szintén ezzel a változatos építkezéssel, rápillantunk a munkanélküliségre, 3,3%, valamivel magasabb, de nem vészes, akkor lehet, hogy a mixed housingokkal fogunk nyomulni, mert az rögtön hozza a munkaerő kínálatot is, és ide is ki lehet alakítani egy ilyen kisebb utcát, hogyha az ember rezidentálokat szeretne. Nagyon jó működni fognak itt a UK rezidentálok is. Ez az úgynevezett Vibrant Foliage Pack, amit használok most, és akár azt is meg lehet csinálni, hogy teljesen változatosan rakjuk le ezeket a fákat, sárgák is jól megjelennek, de a többi az valahogy mégiscsak szomorkodik. Még amire gondolni kell, és az már látszik, hogy a közszolgáltatásokat lerakjuk, igazából akár ezzel is lehetett volna kezdeni, ide simán lekerülhet egy ilyen normál temető. Itt akkor ezt kibővítem, hogy látszódjon, hogy meddig tart a belváros. Akkor egyelőre a nem túl fantáziadús City Central nevet fogja kapni. Ide pedig akkor fölépítek egy víztornyot, jelezve, hogy akkor, ezt most meg kikapcsolom, hogy akkor majd ez lesz itt a City Park. Ez itt ilyen rendszeridegennek hat, és pontosan azért hat rendszeridegennek, hogy jelezzem vele, hogy ide majd valami más szeretnék építeni. Csak ilyen jelzésként van itt most, és valahova akkor nekem majd le kell raknom a buszállomást is. Valahova olyan helyre kéne, ami ugye kettő között van, de közelebb talán a metróhoz, akkor itt ettől az irodától megszabadulunk. Ez itt teljesen jó bele is passzol, és akkor viszont ez azt jelenti, hogy lehet újabb irodákat építeni, simán jöhetnek ezek a high density office-ok, és akkor itt folytatólagosan tudjuk kialakítani az egyéb épületeket. Igazából ahogyan kijön, de minél változatosabb, annál jobb. Közben mutatkozik igény klinikára, illetve kórházra is. 69-en betegek, 110, és 625 a kapacitás, hát az egyébként bőven elegendő lenne, tehát akkor én nem gondolom, hogy nagyobb méretű kórházat kéne építeni, igazából klinika is elég lenne, de akkor nézzünk egy olyat, ami egy közepes kapacitással rendelkezik, viszont jól el tud férni ide, mondjuk ez a holland típusú kórház, teljesen jó lesz itt, és akkor ide tulajdonképpen városszerte gyűjthetik be a betegeket. Szerintem még mindig az a probléma, ami a City Skylines 1-ben is volt, hogy nincsen komolyabb küzdelem azzal, hogy mekkora a kórházi kapacitás, mert 925-ös kapacitás van, és 104-en betegek. Az egy másik kérdés, hogy 61% az átlagos egészség, tehát lehet, hogy ezt érdemes lenne valahogyan javítani, például mondjuk akár ilyen Disease Control Centerrel, vagy megnézem, hogy akár az orvosi egyetem mi az, amit tudhat. Ezek igazából csak a kórházaknak a hatékonyságát növelik, de nem az egészséget. Nézzünk rá az egészségre egy pillanatra, hogy kiknek jó, illetve kiknek rossz az egészségük.
kapcsoljuk ki ezt, és akkor most már csak azt látjuk, hogy hogyan alakul az embereknek az egészsége. Világos zölden jelenik meg mindenhol. Itt a lakótelepeken látok talán egy kisebb sárga részt, de ez itt mutatkozik is. Mondjuk neki az a legnagyobb problémájuk, hogy nem megbízhatóak a postaszolgáltatások. Oké, akkor rakjuk le ide a postát, illetve legalább egy-két postaládát, és szerintem mindjárt ez nekik elég is lesz, akár egy ilyen kisebb postahivatal is lekerülhet. Egyébként a postaszolgáltatások érdekes módon az városszerte problémát jelentenek, még akár itt is, és a gyárnegyednek is kell a posta, viszont akkor ide is lerakhatjuk a postát, akár van ez a Westmont Tower is, amely posta hivatalként is funkcionál, ide berakjuk a csücsökbe. Picit még mehet arrébb, hogy normálisan nézzen ki, és ez kibővíthető még egy postaelszámoló központtal, valamint egy belvárosi étteremmel is. Tegyük is ezt meg. És akkor tulajdonképpen ez az a parcella, vagy ez az a rész, ahova én már semmi más nem fogok tenni, egyszerűen csak fogom, körbekerítem gyalogúttal, és ide már csak dekoráció kell, hogy kerüljön. Semmi egyéb, mert csak túl zsúfolt lenne tőle a hely. Így szépen, ezek a kínai csomaggal elérhető dekorációk, és akkor jöhetnek még ide a kínai padok is, valamint ide a végére az elmaradhatatlan szökőkút. Megcsináljuk a másik felét is. Úgy látom, hogy parkokból nincsen hiány, de mindig jól jön még egy. Például egy ilyen parkcafé. Ezt is be lehet szerencsére kötni. Ettől kezdve ezt már csak körbe kell venni. Akkor, illetve virágokkal. Az egy fontos dolog egyébként, hogyha egyszer letöltesz egy modot, és azt használod, akkor onnantól kezdve viszont azt ne töröld ki, tehát itt most nagyobb elköteleződést kíván a játék, mint a CS1-ben. A CS1-ben szimplán csak nem jelenítette meg azokat az épületeket, amiket letöltöttél, de a CS2-ben már játék előtt jelezni fogja, hogy ha probléma van, tehát éppen ezért még fontosabb, hogy úgy választ ki ezeket a modokat, hogy kvázi azok az örökké valóságnak szólnak. A járműveknél szerintem még mindig elmegy ez a feltelepítem, aztán kitörlöm, de a többi épület esetében ezt nem nagyon célszerű eljátszani, mert tényleg jelezni fogja a játék, hogy neki ezzel problémája van, és akkor azzal szembesülhetsz, hogy akár hosszú perceken keresztül is pörgetheted ezeket a hiba üzeneteket. Tehát ezt mindenképpen érdemes figyelembe venni, amikor modolod a játékot, viszont például ilyen szép dolgokat lehet vele építeni, tényleg csak a fantázia szab határt neki, hogy hogyan gondolkodsz erről. Na, még beleteszek még egy ilyen háromszöget, és akkor így szerintem méltóképpen meg tudtuk csinálni a Westmont Towernek a környékét is, még ezt itt a mai alkalommal befejezzük, és akkor ez egy kétrészes videó lesz, a téma bonyolultságára való tekintettel. A következő héten fogom megmutatni majd a második részt, hogy hogyan építem tovább Sunshine Bay belvárosát. Nyugodtan lehet kísérletezni a különböző formákkal, színekkel, és hát természetesen lehet színezni is az épületeket, az még pluszban jelenthet egy réteget erre az egészre, illetve változatosabbá tudja tenni. Hogyha valahol valami nem úgy épülne be, ahogyan szeretnéd, akkor építsd át, azt szerintem nagyon jól tudjátok, és szintén az, hogy változatosan alkalmazod a kicsi, illetve a nagy utakat, az is segíthet.
Nem azt mondom, hogy olyan nagyon sokan használják ezeket az utakat, konkrétan senki, pedig milyen jó kis futókört lehetnek kialakítani, és még a bicikliseket be se hoztam ebbe a részbe, de ami késik nem múlik, ez már jó sűrű lesz, ezt itt lehatárolom, mert ez eléggé nagy részt képvisel, és hát az ilyen rész az szinte kínálja magát, hogy beépítsük sorházakkal, ez itt mindenképpen, ezt pedig egyelőre így fogom megoldani. Aztán persze átépítésre mindig van lehetőség. Nem biztos, hogy teljesen elégedett vagyok itt ennek a környezetével, majd lehet, hogy ezt még átépítem, viszont nem akartam ide épületeket rakni, azért, hogy kicsit jobban tudjon érvényesülni ez a Sunken Subway Park, és lassan már majd ezt a megállót is meg lehet nyitni. Akkor ide akarom rakni a City Parkot, ide pedig majd még kigondolom, hogy mit szeretnék. Ez a kis csücsök, ez pedig igazából vagy egy nagyobb parkot kíván, vagy valamilyen középületet. Tuti, hogy gondolni kéne arra is, hogy az oktatást megoldjuk, egy általános iskola az simán el fog férni. Általában ezzel mindig probléma szokott lenni amúgy is, hogy az általános iskola kapacitása az kisebb, mint amennyien ténylegesen szeretnének suliba járni. A többi esetben nem szokott ezzel gond lenni, de az általános iskolai tanulók azok valahogy nagyon meg tudnak szaporodni. Nagyon tetszenek ezek a letölthető kövezetek, jó kis új színt adnak a játéknak. Igazából, ha nem is építenék rájuk semmit, nem raknék rájuk semmit, akkor is teljesen megállnák a helyüket. Lehet, hogy most lusta leszek, és nem is fogok rápakolni semmit, mert önmagában adnak egy ilyen változatosságot. Hát ebből még sokat szeretnék, majd lehet, hogy fogok keresni. Itt, hogyha nem tudjuk elhúzni, akkor nyugodtan be lehet húzni az út alá, és teljesen rendben van, és akkor pár random dolgot azért rápakolok. Az még milyen jó lenne, hogyha lennének ilyen kész prefabok, amikre csak rányomnék, és akkor azokat oda telepíteni. Vagy akár mondjuk az AI kitalálná, hogy milyen prefab illik oda, és akkor így is lehetne erről gondolkodni. Mondjuk ez egy olyan vicces, az egyik City Skylines csoportban, nem magyar csoport volt, elkezdett izmozni az admin, hogy hát innentől kezdve, aki AI CS képet mer föltölteni, azt kitiltja a csoportból, és hát nem álltam meg, nem szoktam így kommentálni, de most nem álltam meg, hogy ne kommenteljek be. Beírtam azt, hogy hát miért, mi a probléma ezzel, hiszen 10 év múlva úgyis minden játékot már jelentős részben az AI fog csinálni, tehát az, hogy mondjuk a CS3-ban, ami mondjuk a 2030-as években fog megjelenni, ennyit talán nagy valószínűséggel elmondhatunk, hogy mondjuk a CS3-ban már az AI jelentős szerepet fog vállalni a játék elkészítésében, illetve akár már a képek létrehozásában is ez elég bizton kijelenthető. Tehát nem igazán érdemes ennek az AI dolognak ellenállni, pontosabban lehet, csak teljesen fölösleges. Az más kérdés, hogy célszerű okosan használni, és tudni, hogy mik a gyengeségei. Mindig azt szoktam mondani, hogy az AI az egy nagyon hasznos virtuális asszisztens, de sokszor képzeli azt, hogy ő mindenhez is ért, és így is akarja neked eladni. Hát ennek nem szabad bedőlni, mert vannak az AI-nak korlátai. Tetszenek ezek a kicsi parkok, jó változatosan lehet most már építkezni, kezd már ide eljutni a játék, hogy most már modokkal egészen használhatóvá válik. Persze minden újabb épületet, használható modot, illetve főként ingyenes frissítést örömmel fogadunk. Azon gondolkozom, hogy lehetne ezt az egészet megújítani. Lehet, hogy túl sok itt ez a Barbie rózsaszín, és akkor lehet, hogyha
csak ezt leveszem, és helyébe telepítek valami másfajta növényeket, akkor az úgy már teljesen jó lesz. Nézzük meg akár az alapkészletben, hogy van-e valami olyasmi, amivel ezt meg lehet oldani. Ez így már sokkal letisztultabbnak néz ki, főként, hogy változatosabbá lehet tenni az egészet, és akkor itt a babarózsaszíntől megszabadulunk. Közben a külső kört úgy látom elkezdték használni. Kicsit pörgessük be jobban, de olyan nagyon most már nem akarom pörgetni, mert akkor hamar eljön a tél, és télen azért arra már rájöttem, hogy kevésbé látványos videót lehet csinálni. Nagyon jól néz ki egy téli építkezés, meg hangulatos is, de úgy látom, hogy azoknál az epizódoknál, ahol fura téli pályán építkezek, ott kevesebb a megtekintés, illetve főként a megtekintési idő, mert inkább ez az, amit a videó készítésre, illetve a streamelésre találtak ki. Nyugodtan lehet ilyen kis alakzatokat is alkotni, most éppen az almafákból. Ferdén húzom, közöket kitöltöm valami mással, legyen változatos, sokkal jobban tud kinézni. Aztán majd a későbbiekben még a belső kört is át lehet alakítani. Hú, mennyien jönnek már erről a metróállomásról. Többek között Max, aki ennek a Kimondhatatlan nevű családnak a kutyája, és a Limzabár felé tart éppen. Tényleg durván jól néz ki ez a Sunken Subway Park. Befejezem itt akkor a rózsaszíntelenítést, az átfazonírozását a külső körnek. Az almafákat általában nem belvárosi környezetben szoktam használni, de most szerintem el fognak menni itt is, akkor még ide ezeket a paplárokat, és akkor úgy látom, hogy ide a Subway köré viszont még lehet fákat betenni, akkor ezt is itt befásítom, de ezt már teljesen egységesen, ezzel az Elder típusú fával. Így, és akkor így most már sokkal jobban néz ki. Amit még meg lehet tenni, hogy lehet még ilyen kis kapcsolatokat építeni a külső és a belső kör között. Hát, ha akkor mind a kettőt jobban fogják használni, könnyebben jutnak el egyik részről a másikra, és akkor tulajdonképpen így a belváros építésének első részével készen is vagyunk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor találkozunk a jövő héten a következő részben, amikor is be fogjuk fejezni ennek a belvárosnak az építését. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!